Megérkeztünk erre a csodás kis horgászatra. Odon vagyunk, a napi egyes tavon. Az egyikkel keresőpecázni fogok, a másikkal pedig ide partszélbe egy ilyen 20 méterre fogok csinálni egy pici alapozó etetést. A múltkori pecáról megmaradtak az etetőanyagjaim, azokat fogom ide bedobálni, semmi nem megy kárba. Be is gyúrtam a kis gombócokat, ilyen kis maroknyi gombócot, meg egy kis pici lett, és ide csak partszélbe, ide fogom őket bedobni. A mai pecára egy ilyen előre elkészített Dynamic Box epelkrémes mikropellet boxot hoztam. És akkor van hozzá kettőféle kis adalék cucc is. Nem tudom, hogy mind a kettő kell-e bele. Megpróbáljuk, szerintem mind a kettőt beleteszem, és akkor csak össze kell rázni elvileg. Na, bekevertük, most várunk, hogy bepuhuljon. Hát a mai peca se lesz egyszerű, mert kibaszott nagy szelünk van, de be is dobok ide az alapozó etetésemre, ezzel a kis ananászos etetőanyaggal. Nagyon nagy a szelünk, az a baj, mindent fúj elfele, de mondjuk az lehet, hogy az előnyünkre válik, mert errefele fogja sodorni a halakat ugye a szél. És szerintem partszélben lehet, hogy több kapásom lesz, mint benn most. Én erre csalinak bekezdek az egyik legjobban bevált csalimmal, a Sipi 1-jel. Abból is felrakok egy ilyen kis pici pelletet. Megaromázzuk, befluorsprézzük, és egy kis cuccikával még feltöltjük a tetejét, hogy biztos jó legyen. És megy is befele a kis csomag. Összeállt nagyon szépen a kis mikropellet mixünk. Látjátok, már nagyon szépen tapad. És nagyon jól fog oldódni. Sötét alappal rózsaszín kis szemcsés figyelemfelhívó anyagok vannak benne. A horogra pedig fel fogok tűzni egy ilyen kis sárga színű kis citrusos waftert. Megnézzük, hogy mit fog hozni. Nagyon kíváncsi vagyok. Ugye ez lesz az alapja az egésznek, ez a kis mikropellet mix. Fogunk tenni rá egy kis sapkát. És igazából akkor besapkázzuk, és ennyi lesz az én kis szerelékem. Epres aroma. Még egy kis fluospray. Aztán hadd szóljon. Hoppá! Ez azonnal vitte egy percen belül, csak próbálom nagyon agresszívan jobbra húzni, mert haver itt van mellettem balra, és nem akarnám, hogy összeakadjunk. Körülbelül tényleg egy perc telt el, és már el is vitte. Felavatjuk az új kis felszerelésemet, de amúgy nagyon szépen dolgozik a bot eddig. De szép kis tükrös. Na, ő már a miénk. Na, meg is érkezett az első kisebb pontyocskánk. Körülbelül tényleg egy percen belül elhúzta. A horog éppen csak beakadt a szája szélébe. De nagyon szépen akadt. A kis citrusos wafter, ezt hozta. Van egy nagyon szép ilyen 2,5 körüli ponty. Most már csak abba bízunk, hogy hozza majd a faterját. Nagyon furcsa itt a kis sérülés van itt rajta, vagy nem tudom, ilyen bevérzés. De amúgy jól küzdött, szépen húzta.
Na, be is fújjam a száját. Aztán mehet vissza. És el is úszott. Nagyon megízlett neki. Eper-málnás ízű. Ugyanez a Complete Mix. Előrekevert top mixes, epres málnás. A sima Method etetőanyaggal pedig megsapkázom a végét. Gyönyörű szépen, így néz ki. Egy picit még rányomok a kezemmel, hogy biztos odaálljon. És megadjuk azt, ami neki meg kell. Egy kis epres aroma. Szóval szétfújom fluorsprével, azt ennyi. Innen parcélban megjöttek a keszegek is, de elég szép keszeg. Azért ez durva. Nagyon szép. Sipi 1 kellett neki. Úgy néz ki, hogy a keszegek megjöttek a kis etetésünkre. Ugyanaz fog felmenni. Sipi 1, ananászos mix, az 6 durran nyom. Ismételten egy keszeg. Nagyon nagy keszegek vannak, te jó Isten, de szép. Megy is vissza. És hát nem megy vissza, megy a haltartóba, őt hazaviszem. Meg is érkezett a nap első szebb pontyocskája. Nem is olyan kicsi. Nagyon szép pikkelyes. Gatya. Megmérjük, hogy mekkora, aztán megy is vissza. $8,5 kg. Megy is vissza. Na. Ó, közben már ezt is elvitte valami. Gyorsan visszatesszük. És van egy kis szélcsend. Közben ezt is elvitte valami. Egy szép kis keszeg. Ilyen se sokszor van, hogy mind a két boton kint van a vízből. Elhúzta. Nagyon szépen viszi. Mert ott peletes cucc. Közelebb jöttem egy kicsit, most bentről nem jött kapás.
Ugye azt mondtam, a bal oldalival én keresgélni fogok, és sikerül is. A mai nap nekem nagyon bejött nagyobb pontyokra. Én most be fogom mutatni egy ilyen kis kosarom. Az igazából ez a Eper krémes mikropellet mix, top mixes. Ugye ready box, fel kellett tölteni a cuccal, és akkor már kész is van. Most úgy tűnik, hogy ez a legfogósabb. Ugye ezt a kis mixet töltöttük a kosárba, és ugye ezt lezártuk egy ilyen kis egyszerű epres etetőanyag kupakkal, és így nézett ki a kis bedobott szerelékünk. Ebbe volt ugye a csali, valamint epres cucchoz én epres aromát tettem pluszba. Csalinak pedig ez a Carb Zoom-os Soft Pop-Up Red Fruit Mix volt, mivel ugye ez egy pop-up, és én nem akartam, hogy lebegjem, és azért ez úgy nézett ki, a horog elé egy olyan körülbelül centivel raktam egy pici kis rétolmat, és akkor így már is csak szépen lebegett a csalim, nem pedig felemelte az egészet. Ezt így tudtam most megoldani. Ez a csali volt most a fogós. A kis keszegekre pedig a előre készre kevert ananászos etetőanyagot tettem, egy sipi egyet, meg fluospray. Ennyi. Ennyi volt a titka a mainak, de még azért pecázgatunk, horgászunk. Látjátok, hogy elég nagy szél van, ezért a távoli horgászatot az eléggé megnehezíti. Ilyen 40-50 méterre bírok eldobni, mert különben visszafújja az egész szereléket. Szóval ja, pedig jobban szerettem volna ilyen 65-70 méterre horgászni, de így is jönnek a halak, úgy néz ki. Meg azt vettem még észre, hogy ilyen 10-15 percenként nem jön kapás, akkor azt mindenképpen újra kell csalizni. Mert az volt a tapasztalatom, hogy vagy ha jön, akkor 10 percen belül jön a hal, vagy akkor nagyon sokat kéne rá várni, és akkor igazából a method feeder technika már el is veszti az értelmét, úgymond. Akkor eltűnnek azok a csalogató aromák, körülbelül egy ilyen 15 perc alatt kiázik. Szóval az a 15 perces tempó, ez nekem nagyon jó volt. A keszegezőt meg azt hagyom bent, igazából arra dobáltam még ilyen etetőanyag gombócokat, folyamatosan csináltam. A legolcsóbb etetőanyagot megvettem, és csak bedobtam, hogy legyen ott valami. Nagyon szépen húzogatták el a kis keszegek. Már fogtam vagy 5-6 darabot, de még remélem, hogy fogok fogni. Átcsalizni nem tudom a horgomat, már is itt a kis keszeg. Az orsón folyamatosan jár. Picit lehet, hogy szorítok rajta, mert így nem lehet kiszedni a halat, hogyha folyamatosan csak viszi. Na? Kis epres csali.
Nagyon szép hal, gatya. Gyönyörű. Gyönyörű. Nagyon elfáradt. Óriás csalizás közben jött egy kapás megint. Következő kis delikvens. Megvan. A horog már ki is akadt a szájából. Nagyon szép kis pontyocska. Befújjuk a száját és megy is vissza. Nagyon jó kis pece ez a mai. Összegezve ez a mai peca, szerintem kurva jó volt. Lassan megyünk, és ahogy elkezdek beszélni, egyből kapásom van. Esküszöm, nincsenek megtervezve az ilyenek amúgy. Hát ő nem biztos, hogy jobb, de legalább itt van. Olyan harcosak itt pródon a halak. Nagyon szép pontyocska. Engedem is vissza, hadd menjen. Na, most már ne küldjél senkit, mert most már a vége a pecának. Összegezve a mai pecát, ez egy nagyon jó kis peca volt. Én mindenkinek ajánlom ezt a pródi horgásztavat, aki ide látogat, és aki környékbeli, sőt, még messzebbről is ajánlom, hogy gyertek le. Azért metoddal is sikerült egy-két nagyobb pontyocskát megakasztani. Sok keszeget fogtunk, és sikerült nagyon szép ilyen 3,5-4 kilós pontyokat is összeszednünk. Az új felszerelés nagyon jónak bizonyult. Szerintem nagyon jó kis bot, nagyon jó orsóval, és szerintem nagyon sok szép halat fog nekem hozni. De a kis egyszerű 10 000 forintos kis Eurostar cuccetemus orsóval is nagyon jó tette a dolgát. 10/8-as pecára mondanám, csak azért, mert az ordidőjárások voltak. Olyan szél volt, hogy gatya, de ennek ellenére sikerült azért halat fognunk. Ugye itt a messze dobásokkal volt a baj. Minél messzebb tudtunk dobni, amúgy annál nagyobb hal jött, csak hát ugye akkor a szelek fújtak, hogy 60 métertől nem bírtam tovább dobni. De megoldottuk. Megoldottuk, jöttek, a kis alapozatítésünkre meg a keszegek nagyon faszán beálltak. Ha szeretnétek még több pecás tartalmat a csatornán, akkor ne felejtsetek el lájkolni, meg feliratkozni, valamint kommentbe írjátok meg a ti kedvenc horgászhelyeiteket. És maradjatok a végéig, mert tudjátok, a végén failok. Nem vettem fel, bazd meg. Aj, geci. Vagy de, felvettem, csak kikapcsoltam. Mi a fasz? Egy szép kis keszeg. Gyere már ide, faszapó, geci. Jó van, leszarom. Hé?
nagyon jó. He! Nagyon jó. Hát geci a kurva anyádat azt. Buzi szél, bazd meg amúgy. Megy a mikrofon is, nagyon jó. He! Ez is elment. Ez még úszni akar, bazd meg. Öj, kurva anyád. Hol akadt a horog? Geci, ez beszopta. A gyomrába van. Rohadt kurva c***. Nem lehet ilyen szélbe videózni, bazd meg. Az a neve, hogy Balaton, valami ami egyszerű süllyedő, etető, bojli. Jól működtek a kis taktikáink, technikáink, az új felszerelés az nagyon jónak bizonyult. Nem cikk, amikor így elsétálnak. Az új felszerelés az nagyon jól bizonyult. Na, hogy mondom már. Felveszem a napszemüveget, az a baj. A zsákmány, srácok, a zsákmány. A kurva anyátok, geci. Mi a fasz? Na. Hogy néznének ki jól? Így mi? Meghoztam a furikot. Nem bírunk megmerni egy pontját, geci.